De sziasztok, én Zanirász vagyok, és ez egy olyan challenge lesz, hogy ketchuppős bake rolls kíhívás. Ez egy ilyen másféle bake rolls, úgyhogy szerintem kóstoljuk is meg. Látjátok, én már ki is bontottam. Na, akkor olyan, mint a pizzás. Olyan mondom, mint befalom. Közben meg itt lesz pénzúnozok. Úgyhogy, ja. Na még együnk egyet. Olyan mondom, ezt az Aldiba lehet venni. Ti is vegyetek ilyet, az a neve, hogy broad chips, tomate. Úgyhogy, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Ez Zoli Rász voltam, sziasztok!